Sziasztok! This is the Hungarian for Foreigners. Magyar nyelv külföldieknek. Beszéljünk kulturális témákról. Ma az irodalomról lesz szó. Hogyan beszélgethetünk az olvasásról? Például megkérdezheted: szeretsz olvasni? Ha a válasz negatív, például nem igazán, vagy miért kérded, vagy nem szoktam olvasni, vagy nincs rá időm, akkor válasz inkább egy másik témát. De ha a válasz pozitív, például igen, vagy persze, vagy nagyon, akkor folytathatod tovább. Mondjuk megkérdezheted, mit szoktál olvasni, vagy ki a kedvenc íród. Miután megkaptad a választ, te is csatlakozhatsz a véleményeddel. Ellentétesen mondhatod: én inkább a romantikus könyveket szeretem. Vagy, ha egyetértesz, én is a romantikus könyveket szeretem. És persze, kérhetsz tanácsot, mondjuk, tudnál ajánlani nekem valami olvasnivalót? A mai leckében megnézzük a legfontosabb műfajokat, áttekintjük a legfontosabb szerzőket, és ajánlok egy remek olvasnivalót. Vágjunk bele! Nézzük először a műfajokat. A gyerekkönyvek mindannyiunk első olvasmányai, hasznosak lehetnek nyelvtanulásnál. Az ifjúsági irodalom nyelve is egyszerűbb, ezért könnyebben érthető. A kalandregények és a krimik nagyon izgalmasak. A lányregények inkább lányoknak szólnak, de fiúk is olvashatják őket. A magyar lányregények nem romantikus regények, hanem valamilyen pozitív hősnőnek az életéről mesélnek, vagy valamilyen női hősnővel történik valami izgalmas dolog. Ha érdekel a történelem, olvasd történelmi regényeket. És persze magyarul is rengeteg sci-fit lehet olvasni. Ha a szépirodalmat nézzük, akkor vannak versek, drámák, regények és novellák. Ott vannak természetesen a klasszikusok, akik szintén verseket, drámákat, regényeket, novellákat írtak, és ha komolyabban akarsz foglalkozni a magyar irodalommal, akkor tanulmányozd a szakirodalmat is. Te könyvtárba vagy könyvesboltba szeretsz inkább járni? Mit tudsz a magyar irodalomról? Végezzünk el egy irodalomtörténeti gyors talpalót. A magyar irodalom a 11. században kezdődik, Szent Istvánnak Szent Imre herceghez írott intelmeivel. A kutatók szerint ezt a latin nyelvű könyvet valószínűleg nem maga Szent István írta. A 12. századból a leghíresebb mű egy ismeretlen szerző Gesta Hungaroruma, ami a magyarok történetét meséli el. A szerzőt Anonymusnak hívjuk, mert nem tudjuk, mi volt a neve. A 13. századból való a halotti beszéd és könyörgés és az Ómagyar Mária siralom, ezek már magyar nyelvű művek. A 14. században írhatták a magyar nyelvű Margit legendát. A 15. század leghíresebb szerzői latin nyelven írtak.
temesvári belvárt és laskai osvát latin nyelvű prédikációkat írtak, Janus Pannonius pedig a latin nyelvű reneszánsz költészet egyik mestere. A 16. századból nagyon sok magyar nyelvű szöveg maradt ránk. A Kartauzi névtelen írta a leghíresebb legendákat ebben a században. Azért hívjuk névtelennek, mert nem tudjuk, mi volt a neve. Tinódi Sebestyén históriás énekeket írt, Balassi Bálint pedig megalkotta az első magyar szerzői verses kötetet, ha Tinódi Sebestyén könyvét nem tekintjük annak. De Tinódi epikus verses kötetet írt, Balassi pedig lírai verses kötetet. A 17. században Pázmány Péter, Zrínyi Miklós és Gyöngyösi István a barokk irodalom mesterei voltak magyar nyelven, Zrínyi Miklós és Gyöngyösi István eposzokat írtak, Pázmány Péter pedig prózát. A 18. századból talán Mikes Kelemen levelei és Kármán József szentimentális regénye, a Fanni hagyományai a leghíresebbek. A 19. századból nagyon sok magyar klasszikust ismerünk, nincs annyi idő, hogy mindenkiről beszéljek. A 20. századból még többet ismerünk. Elnézést, ha valakinek a kedvence kimaradt ebből a listából. Ezek után föltehetjük a kérdést, hogy ki a legnagyobb magyar költő. A világ nagy része Petőfi Sándor nevét hallotta, de a legtöbb magyar szerint József Attila a legnagyobb magyar költő. Persze ezzel nem mindenki ért egyet. És ki a legnagyobb magyar író? Az angol nyelvű világ szerint Orczy Emma bárónő, mire a magyarok ki? Az ő munkássága nem a magyar, hanem az angol irodalom része. Orczy Emma bárónő nem a legnagyobb magyar író. Nem is fogok válaszolni erre a kérdésre, hogy ki a legnagyobb magyar író, de ajánlok valakit, akit minden magyar nagyon szeret. Esetleg te is hallottál már róla. Ismerős ez a fotó? Ajánlotta esetleg valaki más is? Hallottál már Rejtő Jenőről? Ő a ponyvaregény klasszikusa. Olyan műveket írt, mint például a Piszkos Fred a kapitány, az Elátkozott part, a 14 karátos autó, vagy a Vesztegzár a Grand Hotelben, és még nagyon sok más. Őt nem a kritika, nem az irodalomtudomány, hanem az olvasók döntése alapján mondhatjuk az egyik legjobb magyar írónak. Nézzünk tőle néhány idézetet. 4 különböző nemzetiség képviselője volt az asztalnál. Egy amerikai gyalogos, egy francia őrvezető, egy angol géppuskás és egy orosz hússaláta. Vagy: Uram, a késemért jöttem. Hol hagyta? Valami matrózban. Milyen kés volt? Acél? Akkor nincs baj, megvan a kés. Hol? A hátamban. És nézzünk egy utolsó idézetet. Azon leszünk, hogy a Vesztegzár izgalmas, de szép trópusi élménye legyen a Grand Hotel vendégeinek. Foglaljuk össze.
hogyan beszélgethetünk az olvasásról. De most én kérdezek, te szeretsz olvasni? Mit szoktál olvasni? Ki a kedvenc íród? Mit szoktál olvasni magyarul? Kaptál most valami jó ötletet? Tanultál valamit ebből a leckéből? Remélem, hogy igen. Köszönöm szépen a figyelmet, olvassatok sokat! Sziasztok!